Sziasztok, Szandra vagyok, és ez a mai videó nagyon-nagyon izgi lesz. Na jó, szerintem minden második videóm elején ezt mondom, de ez a mai most tényleg az lesz. Ugyanis néhány nappal ezelőtt eszembe jutott, hogy régebben csináltam olyan videókat, amiben furcsa vagy szokatlan sminktermékeket teszteltem, és arra gondoltam, hogy tök jó lenne megint egy ilyet csinálni, úgyhogy tegnap szépen elmentem a Müllerbe, hogy kifejezetten furcsa vagy szokatlan sminktermékeket, illetve sminkeszközöket keressek, és találtam is néhányat, úgyhogy a mai videóban ezeket fogjuk közösen tesztelni és kipróbálni. De még mielőtt belevágnánk, nagyon örülnék neki, hogyha feliratkoznátok a csatornámra, hogyha eddig még nem tettétek meg, illetve kövessetek Instagramon és Facebookon is, minden elérhetőségemet megtaláljátok a videó alatti leírásban, és most akkor nézzük ezeket a bizonyos furcsa sminkcuccokat. Igazából tök véletlenül, de úgy alakult, hogy csak és kizárólag Catrice és Essence termékeket vásároltam, és a nagy rész az nem kifutó termék, talán egy vagy kettő olyan volt. Úgyhogy ha esetleg a videóm alapján valamelyik megtetszik nektek, akkor valószínűleg ti is meg fogjátok tudni vásárolni. Igazából nem is tudom, hogy mivel kezdjem. Na jó, legyen ez! Ez itt az Essence My Beauty Lip Ritual ajakmaszk, ami seavajat tartalmaz, és ez egy ilyen ajakápolási rituálénak a második lépése, mert hogyha jól láttam, van ajakradír, meg mindenféle ajakápoló. És ez konkrétan egy ajakmaszk, ami hűsít és hidratál. Úgyhogy nézzük akkor. Igazából nem tudtam eldönteni, hogy ez most valami fátyolmaszkszerűség, ami ajakra való, vagy ez valami kenhető tusz, de most már látom, hogy ez egy ilyen kenhető. Azt írja, hogy vigye fel az ajkakra, és 1-3 percig kell rajta hagyni, majd a felesleges terméket bele kell masszírozni az ajkakba, és nem muszáj leöblíteni. Illatra egyelőre nem nagyon érzek semmit. Na most ez úgy látom, hogy több alkalomra is elég. Egy ilyen fehér cucc. Kicsit olyan, mintha valami tejdesszertnek van ilyen illata és íze, esküszöm. Krémtúrónak, vaníliás krémtúrónak. Gyakorlatilag azonnal elkezdte beszívni egyébként a szám, ami egyáltalán nem csoda, mert borzasztóan szárazak az ajkaim, emiatt is vettem meg egyébként ezt. És tök jó, hogy ez több alkalommal használható, csak gyakorlatilag nem tudom visszacsukni, szóval így most össze fogok kenni ezzel mindent. Tényleg ad egy ilyen hűsítő érzést, és nagyon-nagyon jól ápol. Úristen, kicsit egyébként olyan is, mintha így elzsibbasztotta volna az ajkaimat. Ez most lehet, hogy hülyén hangzik, mert nem mentolos, meg semmi ilyesmi, de mégis egy picit olyan, mintha így zsibbadna a szám, de semmi kellemetlen, meg semmi ilyesmi, és fú, nagyon puhák lettek tőle az ajkaim. Hú, ez bejön nekem, ezt valahogy meg kell őriznem a maradékot, mert ez nagyon-nagyon tetszik. A következő termék, amit ki fogok próbálni, az a Catrice One Minute Face Perfector arcra való valami. Igazából nem tudom, hogy ennek mi a pontos megnevezése. A hátulján azt írja, hogy ez egy habos arctökéletesítő, ami matt, tökéletes arcbőrt biztosít, és természetes finise van, a pórusokat csökkenti, és ez egy árnyalatban kapható, mert hogy azt írják, hogy ez minden egyes bőrszínhez adaptálódik. Na most ez így ránézésre is baromi sötét és narancssárga nekem, szóval kíváncsi vagyok, hogy ez az én bőrszínemhez hogyan fog adaptálódni, és még azt is írja, hogy használja sminkként vagy primerként. Na most, hát ezt nem teljesen értem, hogy most akkor ez tulajdonképpen mi is akar lenni. Egy primer, mert hogy a leírása alapján nekem olyan, mintha az lenne. Ugyanakkor van színe is, tehát tulajdonképpen ez alapján lehetne egy alapozó is, mondjuk azt nem tudom, hogy milyen fedése van. Szóval erre baromi kíváncsi vagyok, úgyhogy szerintem neki is esem egy ilyen alapozó ecsettel. Van illata, de nem zavaró, vagy kellemetlen. Hát az a helyzet, hogy van valami fedése. Viszont sötét a bőrömre, egyelőre még nem látom, hogy ez adaptálódna az én világos bőrömhöz. Teszek belőle a nyakamra is, hogy
Ne nézzek ki olyan baromi hülyén. Az is egyértelműen látszik, hogy mattító hatású. És egyébként tényleg ilyen habos állaga van. Na hát így néz ki az arcomon, ez a Catrice One Minute Face Perfector, igazából nem tudom hova tenni továbbra sem. Elüt egy kicsit azért az arcomtól, nem annyira durván, de ez nekem sötét. Azt egyértelműen megállapíthatom, hogy mattító hatású, és talán egy icipicit a pórusaim is kisebbnek tűnnek. Viszont úgy látom, hogy azért a száraz foltokat ez bizony ki tudja hangsúlyozni. Egyébként nagyon ilyen bársonyos, talán kicsit szilikonos tapintása lett tőle a bőrömnek. Tényleg nem tudom ezt hova tenni, hogy ez tulajdonképpen mi is akar lenni. Igazából egy picit olyan nekem, mint egy enyhe fedésű mattító alapozó, de nagyon világos bőrűeknek nem ajánlanám, mert hiába írja azt, hogy alkalmazkodik a bőrszínhez, nekem ez egyszerűen sötét és egy kicsit narancssárgás is, úgyhogy nekem nem igazán jó. A következő két dolog, amit ki fogunk próbálni, az két szemöldök termék, mindkettő Essence. Mi jut eszetekbe erről? Hát nekem leginkább egy kihúzó filc, de ez igazából az Essence Brow Marker szemöldök filc, amit én a 10-es blondi árnyalatban vettem meg, nem tudom, hogy miért. A lényeg, hogyha leveszem a kupakját, akkor is egy kihúzó filc jut róla eszembe, mert hogy eléggé vastag vonalat lehet vele húzni, de természetesen azért lehet vékonyat is, de nyilván ezzel azért ügyeskednem kell majd, nagyon kíváncsi vagyok, hogy ezzel hogy lehet szépen megcsinálni a szemöldökömet. A másik, amit ki fogok próbálni, az pedig az Essence Superlast 24 órás vízálló kis szemöldök ceruza, ami tulajdonképpen annyira nem extra, egy ilyen kis tekerhetős szemöldök ceruza, viszont a másik végén van egy ilyen nagyon érdekes, picike kis szilikonkefe-szerűség, illetve hogyha azt kiveszem, akkor egy hegyező is van itt, amivel ki lehet hegyezni ezt a ceruzát, de igazából engem ez a kis kefe fogott meg, mert hogy nem láttam még hasonló szemöldök terméket, úgyhogy a bal szemöldökön fogom használni ezt a szemöldök ceruzát, a jobb szemöldökömön pedig ezt a kihúzó filcre hasonlító szemöldök filcet. Szerintem utoljára ilyet 10 éve főiskolai vizsga időszakban fogtam a kezemben. Ez nagyon fura. Nem akarom elhinni, hogy ezzel van ember, aki szép szemöldököt tud csinálni. Viszont óvaintenék attól mindenkit, hogy úgy használja, hogy megfogja és húz vele magának egy szemöldököt. Ezt igazából arra találták ki, hogy kitöltsd vele a kis üres részeket, de hát nem tudom, annyira nem áll valahogy kézre ez a vastag, duci filc. Forgatom össze-vissza a kezemben, és bénázok vele, úgyhogy szerintem inkább hagyjuk. Egyébként ez valószínűleg kifutó termék, mert hogy féláron volt, de szerintem annyira nem kár érte. Na de akkor nézzük ezt a Superlast szemceruzát. Ennek ilyen nagyon jó kis vaxos állaga van, és nem csak, hogy színt ad, és ki tudod vele tölteni a lyukakat, hanem kicsit így helyükre is igazítja a szemöldök szálakat. Amire ugyebár még rá tudunk segíteni ezzel a kis kefével is. Hát nem tudom, ez egy borzasztóan miniatűr kefe, szóval lehet, hogy nekem van túl sok szemöldököm, de ez azért eléggé picike. Nem azt mondom, hogy haszontalan, meg használhatatlan, de mindenképpen pici. Viszont maga a ceruza nagyon bejön nekem, úgyhogy a másik szemöldökömet is egy kicsit megigazítom ezzel. Ez egyébként a 20-as
brown árnyalat. A következő furcsaság, amit ki fogok próbálni, az egy arcra való szeplő tetoválás. Az az igazság, hogy én ennek nem nagyon látom létjogosultságát, mert ha valaki, ne adj Isten, szeplőket akar rajzolni magára, akkor azt tök könnyen meg tudja tenni egy megfelelő árnyalatú szemceruzával, vagy ajakkontúrceruzával. Arany és ezüst színű szeplők? Na jó, erre nem voltam felkészülve. Szóval vannak arany, ezüst, illetve rose-gold szeplőink, továbbá szívecske és csillag mintázatú is. Összesen három levél van a csomagolásban, úgyhogy dönts el mindenki, hogy ő milyen alakú és színű szeplőt szeretne. Hát én most így hirtelen nem is tudom, hát legyen talán, itt van egy ilyen rose-gold színű. Na, kivágtam a rose-gold szeplőimet, és azt írja, hogy húzza le róla az átlátszó fóliát, tegye az arcára, és utána nedvesítse meg a tetoválást, és várjon körülbelül 20-30 másodpercet, majd óvatosan húzza le a papírt. Sminklemosóval vagy baba olajjal könnyedén eltávolítható. Na, hova tegyem? Mondjuk ide így, szerintem. Itt talán életszerű. Mondjuk nem tudom, hogy egy rose gold szeplő az mennyire életszerű, de mindegy. Van itt ilyen nedves vattapamacs, úgyhogy ezt rányomom, és most várok. Na, kész vannak a szeplőim. Nem tudom, hogy ti mennyit láttok belőlük, mert hogy fénylenek, mint az állat. Még keresem a szavakat erre, szóval biztos, hogy buliba, gyelmezbálba, jó lehet, úgyis itt a farsangi szezon. Ha szeretnétek ilyen fényes, fémes szeplőket, akkor hajrá! Jöjjön akkor a következő furcsaság, ami az Essence Glow to Go Luminous pirosító papír, ami azt írja, hogy fényvisszaverő pigmentekkel ragyogó rózsaszín fényt ad az arcnak. Finoman vidd fel és dolgozd el az arcon. Tehát ez úgy néz ki, hogy van itt egy ilyen kis papírtartó, amiben benne vannak ezek a pirosító lapocskák, mégpedig itt, hú, ez egy nagyon rózsaszín és nagyon fényes pirosító. Összesen 30 darab lapocska van benne, megfogsz egyet, kitéped, és akkor szépen fel... Az igen. Hát... Ez konkrétan nem pirosító, hanem ez olyan, mint egy ilyen csillámpapír, szóval olyan fényes és olyan rózsaszín az arcom, amilyen szerintem még soha nem volt. Nem tudom, hogy miért reménykedtem abban, hogy ebben a mai videóban sikerül majd összehoznom egy vállalhatós minket, mert hogyha Vince felébred, akkor el kell majd mennünk. De hát ezt le kell mosnom, mert a vállalható smink az azt hiszem a rose gold szeplőknél már megbukott. Ez a pirosító papír, ez eléggé brutál, szóval gyakorlatilag hozzáérítettem az arcomhoz, és már minden tiszta, fénylő, rózsaszín, ezt is így maximum buliba, meg farsangra tudom elképzelni, mert brutálisan fényes, és épp hogy csak hozzáérintettem az arcomhoz, és már ott volt egy csomó, szóval nem nagyon vannak fokozatok belőle, tehát vagy nagyon sokat viszel fel, vagy nagyon-nagyon sokat viszel fel. Szóval az minden csak nem visszafogott. Hát, na, látjátok. A következő dolog, amit ki fogunk próbálni, az egy eléggé érdekes kis ecset, mégpedig a Catrice Triangle Artist szemfestékecset, ami így néz ki. Ennek az az egyik különlegessége, hogy ilyen vastag nyele van, tehát ezt így le tudod rakni az asztalra. A másik pedig egyértelműen a feje, illetve a kialakítása ennek az ecsetnek. Most nem emlékszem, hogy melyik drága külföldi márkának vannak ilyen ecsetei, talán az Artisnak. Ha jól emlékszem, azt írja, hogy precíz applikáció, tökéletes, krémes, illetve porállapú szemfestékekhez,
szintetikus szálai vannak, és könycsepp alakú az ecsetnek a feje. Jó, hát essünk neki, a puding próbálja az evés. Van itt egy gyönyörűséges Mac Extra Dimension szemfestékem, és ezt fogom felvinni vele. Annyira fura nekem ez az egész, így ez a forma, hogy nem tudom igazából ezt hova tenni. Tök érdekes, mert nagyon puha ez az ecset, de mégis úgy érzem, mintha egy picit törzsölném vele a szemhéjamat, mert hogy szerintem merevek a szálai. Nem tudom, nekem egyszerűen fura az, hogy ilyen alakja van. Egyébként szépen felviszi a szemfestéket, azzal végül is nincs gond, meg el lehet akár satírozni a széleket is vele, de nekem valahogy mégis fura ez a kialakítás, nem tudom, egyszerűen nem áll kézre. Hát én azt hiszem maradok a hagyományos formájú és kialakítású szemfesték ecseteknél, mert egyszerűen ez nekem valahogy nem áll kézre, nem kényelmes a használata. És ha már szemfesték ecsetet használtam, akkor jöjjön a következő furcsaság, ami egy ecsettisztító, de nem akármilyen. Ez a Catrice Quick and Easy Brush Cleanser Pot, ami egy ilyen kis szivacska, és ez a szivacs szárazon víz, meg mindenféle tisztítószer hozzáadása nélkül tudja megtisztítani az ecseteket, amit most szépen ki is fogok próbálni, ugyanis itt van ez az ecset, amit most összekoszoltam, és azt írja, hogy ez a speciális textúrájú szivacs megtisztítja az ecseteket, egyszerűen csak köröz benne néhányszor az ecsettel, és eltávolítja a színt az ecsetből. Magát a szivacsot meleg vízzel és szappannal kell tisztítani. Na nézzük akkor, próbálom úgy mutatni, hogy ti is lássátok, szóval itt van a kis ecsetünk, egy párszor körözök benne, és hát valóban megtisztította valamennyire, de azért nem teljesen. Hát én ezt azért félmunkának nevezném, úgyhogy most kipróbálom egy másik ecsettel is. És akkor nézzük, hogy ezzel mit csinál. Aha, igen. Na ezen már azért sokkal meggyőzőbb az eredmény. Látjátok? Én azt gondolom, hogy szerintem ez így gyors megoldásnak jó, tehát hogyha például sminkelés közben ugyanazt az ecsetet szeretnéd használni egy másik színnek a felviteléhez, akkor gyors megoldásnak, gyors tisztításnak ez tök jó. De ettől függetlenül az ecseteket azért bizonyos időközönként vízzel, meg szappannal, vagy valamilyen ecsettisztítóval rendesen ki kell mosni, mert ez csak egy ilyen ideiglenes gyors megoldás. Most azt nézem, hogy mi maradt még ki. Ja, igen, megvan. A legnagyobb kihívást tartottam a végére. Ez ugyanis egy Catrice Eyelight Designer sablon, ami ugye arra szolgál, hogy elvileg szép kis tusvonalat tudsz vele rajzolni, ami csak azért izgalmas és érdekes számomra, mert hogy én borzasztó béna vagyok tusvonal húzásában, részben emiatt sem nagyon szoktam tusvonalas sminket készíteni. Ez egy ilyen kis puha szilikon sablon, és akkor megvan, hogy ennek mi a technikája, hogy ezt hogyan kell használni, mert hogy van itt egy első lépés felirat, aztán ha megfordítod, akkor itt van egy második lépés felirat, illetve itt van egy ilyen hegyes kis tus vonal, meg egy íveltebb, szóval ezzel elvileg többféle tusvonalat is lehet készíteni. Én most ettől félek egy kicsit, megmondom őszintén, mert mondom, tényleg nagyon béna vagyok tusvonal húzásban. Hogy kell ezt használni? Tehát azt mondja, hogy első lépésben ide kell tenni a szememhez, úgyhogy itt ez az első lépés van fölül, és semmit nem fogok látni, úristen. Egyébként ezt a L'Oreal Tattoo Signature Superliner tust fogom használni. Tehát, vagy vagyunk? Jól csinálom egyáltalán? Látjátok, még ehhez is béna vagyok, hogy egy sablont használjak, ez bámulatos. Na mindegy, megpróbáljuk. Jó, ezt már elrontottam, tehát ezt már most látom, hogy ez nem jó, de nem baj. Végig csináljuk. Megvan így a kis
farka a tusfonalamnak, aztán a kettes, amikor ide rakod és meghúzod a tetejét a tusfonalnak. Úristen. Jó, ez szerintem ez egy totális fail. Én nem tudom, hogy aki ezt kitalálta, az ezt használta egyébként? Vagy én vagyok tényleg ennyire béna? Szerintem lehet, hogy a második amúgy. Próbáljuk meg úgy, hogy ezt ide teszem és úgy próbálom meg meghúzni. Jó, ez nekem nem. Ez nem. Én ezt nem tudom használni. Én ehhez hülye vagyok. Esküszöm, ennél még szabad kézzel is jobban húzok tusvonalat. Szóval az a helyzet, hogy szerintem aki nem tud tusvonalat húzni, azon ez a sablon sem fog segíteni, mert hogy tehát oda kell fogni, akkor ott bénázol, hogy pontosan legyen odarakva, meg hogy rendesen odafogjad, és akkor közben hogy férsz oda a másik kezeddel. Szóval szerintem egyszerűbb és gyorsabb megoldás, hogyha megtanultok egy bizonyos technikát arra, hogy hogyan tudtok magatoknak tusvonalat húzni, és azt gyakoroljátok, és akkor az előbb-utóbb menni fog. Én ennek egyszerűen abszolút nem látom értelmét. Bocsi. Meg volt minden? Azt hiszem igen, úgyhogy akkor ennyi lett volna ez a mai videó. Remélem, hogy tetszett nektek és hasznosnak találtátok, hát azt hiszem, hogy a sminkem az magáért beszél. Hát nem tudom, hogy így ez alapján mi az, amihez kedvet kaptatok, és mi az, ami felkeltette az érdeklődéseteket, de nekem az Essence ajakmasz, illetve ez az Essence szemöldök ceruza az bejött, úgyhogy ezeket abszolút jó szívvel tudom ajánlani, és én magam is el fogom ezeket használni. Viszont nagyon kíváncsi vagyok a ti véleményetekre is, úgyhogy mindenféleképpen írjátok meg kommentben, illetve azt is, hogyha esetleg találkoztatok valamilyen furcsa sminkcuccal, amit szeretnétek, hogy kipróbáljak. Ennyi lett volna ez a mai videó, nagyon szépen köszönöm, hogy ezúttal is velem tartottatok, legyen szép napotok, sziasztok!